Tetszettél kezdve. Tessék, helyet foglalni, és segítünk legyen. Úgy könnyedtem, hogy nagyon nehéz tartani. Tessék, helyet foglalni. Hallottam, hogy is előadásban az engemet. Hát megpihennek, szeretném, hogy előadásban is előadásban készítettek rá. Készültünk, Élapó bácsi, sok mindent tanultak ezek a gyerekek, verset, éneket, szerepet. Tessék majd megvárni, pihenni egy kicsit és meghallgatni, hogy milyen ügyesek, jó? Nagyon szépen meghallgattam. Várom. Énekeljük el a hullabehes. Hullabehes fehér hó, jöjjön kedves télapó, minden gyermek várva vár, vidám ének hanglatán, van zsákodva minden jó, piros alma molyoló, jöjjön hozzám, várunk rád, kedves öreg télapó, nagy szakálú télapó, jó gyermek barátja, cukrodiót, magyarót, reteget a zsákba, amerre jár reggelig, kis cipőske megtelik, megtölti a télapó, ha üresen látja. Szőszök jöjjenek ki, és elmondják a télapónak a verset. Ennyi. Apró télapó, Osván Erzsébet verse. Hulla-hó, mennyi apró télapó, igaziak elevenek, iszkő mozgó emberek. Nagy vadában csupa hó, honnan ez sok télapó, kik ezek az aprók, télapók, emberek. Óvodás mennek sorba, záporozó a hajósorba. Edde, göndörű zsákját, 100 fele vittek, zsákját, teli zsák, pirosan a aranyát. Jó kis csoportosok jöjjenek ki a télapóhoz. Elmondjuk a verset, jó? Így, elébe álltok, oda, Edith, kicsit hátrább mindannyiukat. Az arcukat érje a fény. Télapó, Donáci, Télapó, korokó, holojé, zápodon nem látok óvizét, zápodon óvincset, benne van sok kincset. Tudod hány millió, millió. Közelebb a télapóhoz, mert neki táncolunk most. Így.
Tessék, Ildike, a Luka, őt választották. Túródettem, elvetettem, azt sem tudok, hová tettem. Szép fúj a vándikám, ha megrugáltok, nem a kapszoknak. Na jó, fogd meg akkor Attila. Álljatok fel! Túródettem, elvetettem, azt sem tudok, hová tettem. Szép fúj a vándikám, ha megrugáltok, nem a kapszoknak. Jó, fáradt. Túródettem, elvetettem, azt sem tudok, hová tettem. Szép fúj a vándikám, ha megrugáltok, nem a kapszoknak. Jó, ezt nem folytatjuk tovább, ezt ki kellett a tüzes lapát vízről. Készítsünk egy törtit, alakítsunk egy naptört. Úgy. Jó, erre jöjjünk egy kicsit. Engedjük el egymás kezét. Esztike, számolt ki, hogy ki legyen már. Tegyétek előre ügyesebb kezeteket. Poros úton kocsizelő, a kereket gyorsan fölött. Sári néni vezeti, aki látja, neveti. Tessék, tüzes lapát tűzölekbe, így kezedbe, ezt is a valadik a helyén. Búj, búj, itt megyek, tüzes lapátot viszek, egyet szólok, kettőt szólok, harmadikra rátalálok. Valakinek tudod kezd. Gyorsan. Úgy, társ, igen, versenyen. Siess, mert utólér. Nikolaj, gyorsan lesznétek. Itt álltam, itt Búj, búj, itt megyek, tüzes lapátot viszek, egyet szólok, kettőt szólok, harmadikra rátalálok. Ide a helyéket kell tudod, a szabnak a helyéket. Jó. Búj, búj, itt megyek, tüzes lapátot viszek, egyet szólok, kettőt szólok, harmadikra rátalálok. Jó, most tanultam. Jó? Na, mindegy. Utoljára játszottam. Búj, búj, itt megyek, tüzes lapátot viszek, egyet szólok, kettőt szólok, harmadikra rátalálok. Valakinek adod? Most hát, ezt tükön. Hát is ilyen. Jó, kérem szépen a lapátot, fogjuk meg egymás kezét. Kis, kis, kígyó, tekeredj a fára, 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 kis, kis, kígyó, tekeredj a fára. Ennyi volt a kis táncos műsorunk, Télapóvá.
Gazdag esik, hóemre, udvarunkon ablak alatt, áldogál egy fura harag. Hóborban keze lába, fehér hóbor a ruhája. Hóbor annak mindenek, szénből csupán a szeme. Megszősepül vonalam, feje búbján köcsög karak. Iványi Márta, hullahó, hullahó.
is útra tér, csillagfények int feléje, mint meg annyi csöpnyi lámpa, zenganóta télapóga, drága lány nagy dohodánka. Hullahó, csillanó, jöjj el, várunk télapó. Hullahó és száll a tér, itt a tér, fénykemadár, útra tér. Ennikér, ennikér. Agymagod, te jó mező, éhezem, éhezem. Fennem pedig hófedő, érezem, érezem, lábam fogja égülni, megfagyott, búzám magom nekem sincs, elfogyott, elfogyott, kérj a fától adjon ő, neki van, ő nem pedig hófedő, szarja van. Szállott szépen szaporát, cínik, így fogom a körtefát, cínik, Adj köstét, te jó barát! Elfogyott, mind elvitték a javát, rakanak. Szálló hónép fúj a szél, széklemadár avazik, széklemadár útra kér, könnyezik. Kendőket közébe. Fogj másik kezel. Jó?
Mit kerülöd, mit fordulod az én házam tájékán? Azt kell, azt fordulom a te házam tájékán, annak a összebbik domináló fiadat. Nem adhatom frissakantú nélkül. Megötjük azt a piros szemekét, eredjétes fiam. Erzsébet asszony, kérem királynát, szebbiket, jobbikat, kapcsi magasabbikat. Mit kerülök, mit fordulod az én házasságékán? Azt kell, azt mondom, hogy te házasságékán, annak a legszebbi kocsináló fiadat. Nem adhatom ressakantú nélkül. Megössz azt a piros szemekét, eredjétes fiam. Erzsébet asszony, kérem királynát, szebbiket, jobbikat, kapcsi magasabbikat. Mit kerülöd, mit fordulod az én házam tájékán? Azt kell, azt fordulom a te házam tájékán, annak a legszebb Benyó nevű, Maja nevű lányodat. Nem adhatom dédfáktól nélkül. Megössz azt a piros szemekét, eredjétes lányom. Erzsébet asszony, kérem királynát, szebbiket, jobbikat, kapcsi magasabbikat. Mit kerülöd, mit fordulod az én házam tájékán? Azt kell, most vagyom a te házam tájékán, annak a legszebb Viki nevű lányodat. Nem adhatom dédfáktól nélkül. Megössz azt a piros szemekét, eredjétes lányom. Erzsébet asszony, kérem királynát, szebbiket, jobbikat, kapcsi magasabbikat. Mit kerülöd, mit fordulod az én házam tájékán? Azt kell, most fordulom a te házam tájékán, annak a legszebb Kati nevű lányodat. Nem adhatom dédfátyol nélkül. Megössz azt a piros szemekét, eredjétes lányom. Kimehetsz és a végül. Jó. Perc, kimehet, holnap után bejöhet, szél nyára színegére, ugorj itt a legére, fuss. Perc, kimehet, holnap után bejöhet, szél nyára színegére, ugorj itt a legére, fuss. Perc, kimehet, holnap után bejöhet, szél nyára színegére, ugorj itt a legére, fuss. Filapó bácsi, ez volt a nagycsoportosok műsora, és megtetszett figyelni, ugye, hogy ezek a gyerekek a iskolába készülnek a legtöbb? Nagyon ügyesek a gyerekek, nagyon szépen köszönöm nekik a szép előadást, és szeretném, hogyha iskolába is oda kerültek, ott is jó szerepelnétek. És ez a kedves gyerekek elérkezett, hogy kihozom a csomagokat. Először is Magyar Balázs, kérjük meg. Magyar. Köszönöm szépen. Sinkó Attila. Tessék Attila. Hallottam, hogy sokszor voltam, hogy a leghangosabb srác. Igaz? És miért? Szeretném, hogyha következő előre, akkor sokkal azt találkozom, hogy sokkal alkalmazott. No igen, nem akarsz közben sírni? De így éled nekem? Kovács Gyula. Kedves gyerekek, ezt már pedig kiültök a folyón, még nagyon sok helyen várnak,
és az írtovábbtal mennek. Nagyon szépen köszönöm az előadást, amit előadtatok nekem, és az iskolában mennek, azoknak nagyon jó tanulást kívánok. Szevasztok! Gyerekek, mielőtt hazamentek, annyi mindennek ígértetek a télatónak. Sok mindent, ugye? De is tudjátok tartani? Otthon is, anyuék is hallották. Szépen lassan egymás után menjetek, de hogy